Nappa völgy! Innen köszöntök sok szeretettel mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. Ennél látványosabb, magával ragadóbb, lenyűgözőbb hátteret aligha találhattam volna a Samsung Galaxy S26 Ultra bemutatására. Mert néhány nappal ezelőtt részt vettem a Galaxy Unpacked eseményen a Samsung meghívásából, ahol lerántották a leplet a Galaxy S26 széria legújabb tagjairól, az S26-ról, az S26 Plus-ról, illetve az S26 Ultra-ról. Mondjuk a sima, illetve a Plus modellről szinte szó sem esett, csak egy slide, de az S26 Ultra azért fejlődött. Mondjuk olvasgatva a kommenteket, illetve a cikkek alatti hozzászólásokat, nem mindenki volt elégedett a fejlődéssel és az újdonságokkal. Pedig a Privacy Display sokaknak lehet egy nagy ütőkártya, de nem úgy sikerült, ahogy a Samsung azt ígérte. Ott van még a gyorsabb töltés is vezetékes formában, vagy éppen a még erősebb hardware és a még fejlettebb kamerarendszer, ami nem számokban lépett előre, hanem képminőséget tekintve. Mégis hiányérzete maradt az embernek, mivel egy 600 000 forintos telefonról beszélünk, ami akár a 800 000 forintot is elérhető, hogyha 1 terabájtos változatban kérjük. Ennyi pénzért cserébe pedig az emberek viszont sokat váratnak el, és hogy megkapják-e ezt, vagy hogy mit tud a Samsung Galaxy S26 Ultra, akár a Vivo X300 Pro-val, a Xiaomi 17 Ultrával, vagy mondjuk teszem azt a Honor Magic 8 Pro-val ellentétben, hát arról most fogok mesélni, méghozzá eléggé hosszan. Tartsatok velem, és ne felejtsétek el nyomni egy lájkot, ha tetszik a videó, és kommentben megírni, mi a véleményetek erről a Samsung csúcsmodellről. Ugyan megkaptuk a gyári dobozt is a Samsungtól, de túl sok mindent nem talál benne sem az európai, sem pedig a magyar felhasználó, ugyanis mindössze egy USB-C kábellel, egy SIM-tűbbel, valamint egy használati leírással lesz gazdagabb. Az előbbi fóliát, vagy éppen az adaptert, a tokot utólag kell külön megvásárolni ehhez a készülékhez. Ami miatt viszont hideget kapott a telefon, hogy titán keret helyett alumíniumra váltott a Samsung is, ahogy egyébként az Apple. Azzal indokolták ezt, hogy az alumínium sokkal jobban eltűri és felfogja a különböző ütéseket, hogyha valamilyen külső behatás érni a telefont, plusz nyilván kompromisszumot kellett kötni annak okán, hogy 8 mm-nél is vékonyabb maradjon ez a készülék, hiszen 7,9 mm-re fogyott le, ami kézbevételnél is érződik, kecsesebb, jobban megfogható, ez egyébként nem túl aprócska, 214 grammos mobil, mégis sokkal könnyebb, mint a Xiaomi-nak az Ultrája, ennyit elmondhatok, legalábbis kézbe véve, kényelmesnek mondható, nem billen ki a kezünkből. De hogyha ennél nagyobb védelemre lenne szükségetek, hogy féltenétek saját telefonotokat, akkor ajánlom a pitakat, tokokat az S26-ra, az S26 Plus-ra, illetve az S26 Ultra-ra is vannak ilyen kiegészítők. A videó alatt találtok majd egy linket, amire kattintva meg is tudjátok rendelni ezeket. Tényleg nagyon szép, esztétikus és vékony megoldásokról van szó, amelyek tartósak és jól védik a készüléket is. IP68-as por- és vízállósággal rendelkezik, ugye bizonyos kínai modellek már IP69 vagy 69K minősítést is kaptak, a kettő között a nagy különbség nem a porállóságban, hanem a vízállóságban keresendő, hiszen azok akár a 80 fokos vízsugarakat is elviselik, itt azért erre ne kerüljön sor semmiképpen, meg amúgy is édesvízre vonatkozik ez a vízállóság. Szóval egy nagyon karakteres és lekerekített élekkel rendelkező mobil ez, aminek az oldalsó részén található a bekapcsoló gomb, illetve a hangerőszabályzó billentyű, fölül néhány zajszűrő mikrofont fedezhetünk fel, a bal oldalon egy antennacsík van, az alján pedig azért elég nagy a tumultus, hiszen ide került az S Pen. Ezzel kapcsolatban egy visszalépés, ugye korábban már a tavalyi generációban annak sem örülhettek a felhasználók, hogy kikerült a Bluetooth, és ez most sem került vissza, mert hogy lehet használni az okosórát is erre az exponálási funkcióra. A másik pedig, hogy ugyanúgy visszakattan a helyére, és bármilyen irányból vissza tudjuk dugni, csak mivel ez is lekerekítést kapott, ezért hogyha a másik oldalról vagy másik irányból dugjuk vissza, akkor nyilván azért ez nem lesz túl esztétikus. Van még egy hangszórónk is, aminek egy hibrid beszélgetési hangszóró a párja, vagyis sztereó hangzásra képes a telefon. A hangminőség és a hangerő teljesen korrekt, zenehallgatása, kihangosítása abszolút alkalmas. Van még itt alul egy tálca, amire 2 darab nanoszimet helyezhetünk, de akár 2 eSIM-et is feltelepíthetünk, tehát a virtuális kártyákat is fogadja és tudja a Samsung, és még egy USB Type-C 3.2-es port is van adatátvitelre, vagy éppen most már a gyorsabb töltésre. A hátlap szerintem jól néz ki, és még egy picit kevésbé türemkedik ki a kamera sziget, ami azért sokkal esztétikusabb még így is, mint a Vivo-nál, a Honornál, vagy éppen a Xiaomi-nál. Egy picit billeg rajta a telefon persze, de emiatt, hogy kisebb és esztétikusabb, sokkal könnyebb kézben fogni. Több színben is megvásárolható, valami csak a Samsung oldaláról rendelhető, valami a viszonteladóknál is. Na de ami a sokkal fontosabb, az a kijelző, hiszen ebben történt
Bizonyos értelemben hatalmas fejlődés, bizonyos értelemben visszalépés, hiszen megjelent a biztonságos kijelző, a Privacy Display, más néven betekintésgátló kijelző. Viszont azért nem csak egy telefonnál fontos a biztonság, hanem nyilván az autózás során is, és egy autó fenntartása során nem igazán a szerviz vagy éppen a tankolás a legnyűgösebb rész, hanem inkább a különböző papírmunkáknak az elvégzése, vagyis a biztosításkötés. Van azonban egy remek lehetőség, megérkezett ugyanis a Simple biztosítás. A simplebiztosítás.hu pedig egy helyen tudtok KGFB-t és kaszkót kötni, és ami a legjobb, hogy az összes biztosító ajánlatai közül választhattok. Nem kell órákig böngészni, pár kattintás az egész. Van viszont egy funkció, ami valóban zseniális, ez pedig az átregisztrálás. Ha van egy élő KGFB vagy kaszkó biztosításotok, és nem a Simple biztosítónál lett kötve, akkor azt is be lehet vinni a Simple biztosítás fiókotokba, így egy helyen láttok mindent, és az évforduló előtt emlékeztetőt küld a rendszer, támogat abban, hogy megtaláld a számodra legkedvezőbb ajánlatot. Ha van már Simple fiókotok, annak segítségével is tudtok regisztrálni, így még egyszerűbb az ügyintézés, ráadásul, hogyha így léptek be, és regisztráljatok a már meglévő biztosításotokat, vagy új biztosítást köttök, akkor Simple biteket, vagyis hűségpontokat kaptok, amiket értékes nyereményekre válthattok be a Simple appban. És jöjjön egy nagyon fontos dolog, a lényeg a nyereményjáték. A fődíj egy vadi új autó, egy Omoda 7 SHSP modell szuper hibrid rendszerrel, de nyerhettek telefont vagy üzemanyagkártyát is. Ha regisztráltok, már is bent vagytok a kalapban, de a biztosítás is köttök, dupla eséllyel indultak. Szóval ne várjátok meg az évfordulót, nézzétek meg a simplebiztosítás.hu-t, regisztráljatok a biztosításotokat és nyerjétek meg az autót. Minden infót megtaláltok a videó alatti leírásban. Szóval Privacy Display, ez egy QHD plusz felbontású, vagyis 1440x3120 pixelt megjeleníteni képes LTPO AMOLED panel 127-es képfrissítéssel, csak hát az a különbség, hogy bár megkapta a tükröződésgátló bevonatot, akár csak az elődei, azért itt bizonyos pixeleket úgy tud irányítani a rendszer, hogy azok az oldalról láthatóságot korlátozzák, akár csak egyébként egy ilyen privacy fólia. Ennek köszönhetően tényleg oldalról, alulról, felülről betekintésgátlást biztosít a Samsung, sőt nem csak állandó jelleggel, hanem ki lehet választani bizonyos applikációkat, amiknél bekapcsoljon, vagy éppen akár értesítéseknél is. Tök jól működik, nagyon frankó, mert tényleg a BKV-n utazva nem látnak oda az emberek, hogy mégis kinek mit üzenünk, vagy esetleg, hogyha a banki szolgáltatás során jön egy értesítés arról, hogy mennyi az egyenlegünk, azokat se láthatják meg mások. Oké, ezek nagyon-nagyon frankó dolgok. A hátránya viszont az, hogy amikor ezt bekapcsoljuk, akkor csökken a fényerő, meg egyébként is összehasonlítva az S25 Ultrával, ez az ígért 2600 nit, ez bizony kevesebbnek tűnik a valóságban. Persze ettől látható még erős napsütésben is, hát itt San Franciscóban jutott ebből bőven, és egyáltalán nem éreztem, hogy ne lenne látható a panel, viszont a tükröződés gátlás is egy kicsit olyan, mintha kisebb mértékű lenne, mint az S25 Ultra. Tisztában kell lenni viszont azzal, hogy amikor bekapcsoljuk a privacy módot, vagyis az adatvédelmi módot, akkor bizony csökken nem csak a fényerő, hanem a felbontás, vagyis a képminőség is. Lehetne erre azt mondani, hogy valamit valamiért, de a Samsung nem ezt ígért, hanem pont az ellenkezőjét, szóval ez megint csak egy ilyen mókusvakítás. Persze ettől függetlenül maga a funkció tök jól tud jönni elég sok felhasználónak. És persze azért akad még egy ultraszónikus ujjlenyomatolvasó is, aminek segítségével villámgyorsan fel tudjuk oldani a panelt, más téren pedig a kamerát tudjuk használni. Ez egy 12 megapixeles előlapi egység, amivel majd mutatok fotókat később is. Tehát ilyen a képernyő, gyönyörűek a színei, attól függ, hogy bekapcsoljuk a funkciót, de határtalanok a betekintési szögei, összességében egy sík, nagyon könnyen kezelhető, vékony kávával rendelkező kijelző, van akinek ez előrelépés és tetszik, van akinek inkább hátrány lesz, mindenki dönts el, és írja meg kommentben, hogy jó ez egyáltalán. Ennyit a kijelzőről. A hardware pedig, ahogy várható volt, fejlődött, méghozzá Snapdragon 8 Elite Gen 5 for Galaxy hajtja ezt a telefont, ami már egy picit magasabb órajelű, mint az általános csúcsmodellekben, de mindenképpen 12 GB RAM minimum jár emellé, a 16 GB RAM pedig az 1 TB-os verzióhoz jár. Az alaptárhely 256 GB, a nagyobbik pedig 512, de az elején március 10-ig duplázza a tárhelyet a Samsung. Nyilván ez a hardware mindent képes elfuttatni, az eddigi legnagyobb gőzkamra került ebbe a telefonba a Samsung eddigi telefonjai közül. Egyébként a hűtés tényleg jól sikerült, nyilván benchmarkok futtatása során érezhető, hogy azért melegedik az alumínium keret, de összességében nem bosszantóan durva, mindennapi használatnál egyáltalán nem hevül, persze kamerázásnál, játéknál megint csak érződik valamennyire, de szerintem ebben előrelépett az S26 Ultra az elődjéhez képest.
One UI 8.5, illetve Android 16 fut már a telefonon, méghozzá 7 évnyi főverzió és biztonsági frissítési ígérettel, de a Samsung azért be is szokta ezeket tartani, szóval ettől nem kell félni. Nyilván ez a rendszer is végtelenül személyre szabható, rengeteg plusz funkciót tartalmaz, ezek közé tartozik a Now Nudge, ami intelligens javaslatok funkciót kínál, méghozzá az aktuális és releváns javaslatokat tekintve. A Now Brief most már képes a személyes kontextus alapján is időben emlékeztetni, ott a Knox Matrix, ami emeli a védelmet a csatlakozatott Galaxy eszközök között, vagy éppen a PQC alapú végpontok közötti titkosítás, akár eSIM adatátvitelnél, a privát album pedig lehetővé teszi a felhasználóknak, hogy a kiválasztott fotókat és videókat egyszerűen eredhessék anélkül, hogy külön mappát kellene létrehozniuk, vagy be kellene jelentkezniük a Samsung fiókba. A gond ezekkel csak az, hogy javarészt angolul vagy a főnyelveken érhetőek el, és egyszerűen a kérdésekre nem is volt hajlandó a Samsung válaszolni, mikor lesz a magyar nyelv, amit már 2 éve és 1 év múlvára ígértek, szóval már 1 év hátrányban vannak, svédül, egyéb nyelveken van, magyarul még mindig nem, így nekünk hiába van sokkal több AI funkció ebben a telefonban, nem nagyon lesz használhatóbb ez a telefon, mint a korábbi generációk, vagy éppen akár bármilyen más feature. Ez egy elég nagy probléma, mert van persze karikázva keresés a Google-del, ami most már képes arra is, hogy különböző hordott ruhákat felismerjen és összeválogassak magunkat a dolgokkal, vagy éppen osztott képernyős mód, kép a képben üzemmód, DeX és olyan hasznos dolgok, amiket, hogyha kihasználunk, akkor tényleg egy produktivitási szempontból és nagyon magas szintű telefont kapunk, vagy hordunk a zsebünkben, meg ne feledkezzünk meg az S Pen-ről, ami bár Bluetooth funkcióval nem rendelkezik, így is lehet rajzolni, képernyőképet kijelölni, és arra valamit ráfirkálni, meg nyilván prezentációt készíteni, és azt egy kicsit egyszerűbben így mutogatni az embereknek. Tehát annyi feature van az S Pen-ben, hogy elképesztő. Nyilván ezeket nem fogom végigmutogatni, mert már erről hallottatok, vagy ezekről már hallottatok nem egyszer. Tény, ami tény viszont, hogy azért nyilván a képszerkesztés és okos a Galaxy AI az egyik legjobb ilyen téren. Nagyon ügyesen el tudja távolítani a különböző embereket, vagy éppen tárgyakat a képről. Tehát ez a szoftver, ez nagyon össze van rakva. Szerintem jobb, mint a HyperOS, szerintem jobb, mint a MagicOS is, de nyilván ez ízlések kérdése, van, aki ezt szereti, van, aki azt. Applikáció kínálat terén pedig, ugye itt van most már a Bixby, de áthatja a rendszert a Perplexity, vagy éppen a Gemini mesterséges intelligencia is. Utóbbiból pár hónapot ingyen kapunk is a telefon vásárlás mellé. Jó néhány Samsung applikáció is van, még akár a Wallet, ami nem minden országban elérhető, a fájlkezelő, a hangrögzítő, vagy éppen az egészségalkalmazás, és hát nyilván minden mást fel tudunk telepíteni, el tudunk érni, akár a Play áruházból, a Gemini-t jól használhatjuk, de van még profi RAW fotózásra is alkalmat kínáló kamera program, mert hogy a kamerarendszer alapvetően megapixel számban nem változott, de azért bizonyos értelemben itt is történt egy minimális előrelépés, persze kevesebb, mint vártuk volna. A főegység továbbra is 200 megapixeles, viszont a rekesz az immár f/1,4-es. Van még egy 50 megapixeles ultraszéles, ami ugyanaz marad, egy 50 megapixeles 10-szeres telefoto, ami immár f/2,9-es, és egy továbbra is gyötrelmesen kicsinek tűnő 10 megapixeles 3-szoros telefotó. Utóbbi azért is hülyeség, mert a 200 megapixel pont a főszenzornál áll rendelkezésre, ahol inkább a telefotónál kellene, mint ahogy egyébként a kínaiak is csinálják, mert ott kellene a zoom tartománynak, hiszen itt azért kipróbáltam, és a 2,9-szeres digitális zoom a főkamerával 200 megapixelre váltva sokkal jobb képminőséget, vagy legalábbis jobb képminőséget garantál, mint a 3-szoros, de 2,9 után rögtön a 3-szorosnál automatikusan vált lencsét a rendszer, szóval én értelemben semmi értelme, vagy legyen 200 megapixel a telefotókamera és 50 megapixeles a normál kamera, és akkor bekapcsol a 3-szoros zoom, vagy vegyük ki ezt a 3-szorosat, mert így semmire nem jó, esetleg eznek is legyen nagyobb felvontása. Van még egy 12 megapixeles előlapi kamera is, ezzel rögtön mutatok is pár képet, hiszen az újdonság az az AI ISP, vagyis AI ISP, eznek köszönhetően a selfie kamerára is kiterjednek a különböző fejlesztések, például változó fényviszonyok között is könnyen rögzíthetők a természetes bőrszínek és a finom részletek is. Meg hát nem maradtak el az előlapi tesztfelvételek is, íme erre egy példa. Tesztvideó San Franciscóból a Samsung Galaxy S26 Ultra előlapi kamerájával, méghozzá 4K 60 fps-ben, elég szép környezetben vagyunk egyébként, szóval érdemes erről is beszélni egy kicsit majd a későbbiekben. Most viszont lássuk, hogy milyen a kamerának a kép és a hangminősége, méghozzá menet közben, mintha csak vlogfelvételt készítenék. A kamerarendszerhez pedig remekül használható kamera szoftver társul, ahol lehet a különböző lencsék között választani, a 4 pöttyre nyomva pedig időzítő, képarányváltoztatás, felbontás, meg még különböző egyéb ilyen kis finom hangolási lehetőségek is vannak. Föl is lehet azért még filterezni a rendszert, és sok mindent bekapcsolni, akár különböző eredeti vagy más megoldást használva. Azért emellett is akad még videófelvételi lehetőség, ahol mindenképpen ki kell emelni, hogy van egy plusz
funkció, nem csak szuper stabil lehetőségünk van, hanem vízszintes zárunk. Ami azt jelenti, hogy tényleg szinte bárhogy forgatjuk a telefont, ahogy így mutatom a videón is, hát bizony akkor is vízszintesen tartja a telefont, persze a remegések, hogy ezek a mozgások meglátszanak, de döbbenet, hogy szoftveresen mire képes a telefon, ez főleg nappal jó fényviszonyok között használható, éjszaka már sokkal kevésbé. Videózni pedig 8K-ban is lehet akár, 4K 60-ban pedig rendség közötti váltás is lehetséges. Portréfotózástól kezdve a többig van itt minden, panoráma lassított hyperlapse, kettős felvétel, portrévideó és a többi, és a többi, és hát nyilván azért a váltások között is babrálhatunk elég sok mindent, a fényképjavítótól a vízjelezésen át, a videóformátumig, vagy éppen a külső tárhelyre mentésig, mert az is lehetséges immár. Nézzük meg inkább a képet. Egymás mellé próbáltam tenni a 4 kamerával készült képet, balról jobbra nagylátószögű, normállátószögű, 3-szoros és 5-szörös zoom. Nyilván tovább is mehetünk digitális zoom formájában. Az a helyzet, hogy azért én már összehasonlítottam a képeket a Xiaomi 17 Ultrával, és annyit elmondhatok, hogy bizonyos téren a Samsung, bizonyos téren a Xiaomi az erősebb, inkább előbbi az a nagylátószögűre vonatkozik, ez a Samsungnak az erőssége a kínaiakkal ellentétben, a zoomnál viszont elvérzik ez a telefon, de ettől még jól használható. Tehát azért tök szépek a színek, és hát egyértelmű, hogy a textúrák is megmaradnak, kivéve, hogyha a 3-szoros zoom kamerát választjuk, mert tökéletesen látszik mondjuk a téglás épületnél is, hogy a 3-szorosnál mennyire kevésbé maradnak meg a részletek, mint az 5-szörösnél, pont az alacsony felbontás miatt, de ettől függetlenül nyilván a dinamikát azt nem mellőzi a telefon, ám tény, hogy a Samsung néha túl tud szaturálni, nem annyira erős mértékben, mint korábban, de a nappali képeken tetten érhető, hogy inkább a social médiára készülnek ezek a fotók. A nappali videóknál is látszik, hogy tök jól működik a stabilizálás, kiváló a képminőség, megint itt részletgazdaság szempontjából a 3-szoros zoom kamera marad egy kicsit el, de azért nyilván nappal ez annyira nem érhető tettem, hogy túl zavaró legyen. A Tram Traint, vagy más néven Cable Car-t San Franciscóban azért tök jól meg lehetett örökíteni ezzel a telefonnal. Mutatok még néhány portré képet is, hiszen erre is lehetőségünk nyílt, hogy ilyeneket készítsünk, és ebben brillírozik a telefon, és egy zoom tartomány, mert bár el lehet menni akár 100-szoros közelítésig is, 30-szoros fölött már annyira nem szépek a végeredmények. Éjszaka azért a nagylátószögűnek a fehér egyensúlya nem éri el mondjuk a normál látószögű vagy éppen az 5-szörös zoom kamerának a minőségét, de még ezzel sem leszünk azért túl nagy baj van. A 3-szorosnál már azért megint csak a részlethiány miatt egy picit több az elmosódás és hát rosszabb minőségűek a felvételek. A főkamerával egyszerűen fantasztikus, mivel most már f/1,4-es, tényleg az éjszakai képek is sokkal látványosabbak és sokkal tisztábbak, szebbek, jobb színnel rendelkeznek, de lehet azért zoomolgatni is. Tehát egy nagyon jó összképet garantáló kamerarendszer ez, aminél azért van jobb a piacon, de nyilván ezzel is bátran el lehet mindenki, akár még ebben az ásában is. Az éjszakai videóknál kijönnek a különbségek, a normál látószögű kamera a legjobb, messze, ez a legfantasztikusabb. Azért utána talán az 5-szörös zoom kamera jön, utána a nagylátószögű, és végül a 3-szoros kamera. Azért az egyik mérnök is elmondta, hogy igen, tudják, és a 3-szoros kamerát szeretnék fejleszteni a jövőben, reméljük, hogy ez meg is fog történni. Ez a helyzet, tehát bele lehet kötni, nem hibátlan, de jól használható kamerarendszert hoz a hátlapján az S26 Ultra. Amiben még inkább bele lehet kötni, az az 5000 mAh kapacitású akkumulátor, 2 éve már elérhetőek a szilícium-szén alapú, sokkal nagyobb kapacitású aksig. Gondoljunk csak bele, hogy a Honortól kezdve a Realme-ig már 7 vagy éppen 6-7 ezer mAh telepekről beszélünk, sőt a Realme-nél már a 10-15 ezereseket is tesztelik, ehhez képest a Samsung nagyon el van maradva, vagy biztonsági játékot játszanak, vagy tényleg állandóan mérnek és kutatnak mindent, de így vagy úgy ez már nem elfogadható ebben az ásában. Legalább a Quick Charge 3.0-nak köszönhetően immár 60 watttal lehet tölteni a telefont vezetékesen, de továbbra is csak 25 watttal a Qi 2.2-nek hála, és utóbbi esetben sajnos nincs is mágnes a hátlapon, szóval nem lehet ide tapasztalni különböző kiegészítőket. Szóval én a Club 3D 140 wattos PD töltőjét használtam, és 18%-ig merítettem a telefont, itt 5 perc alatt 37%-ra, 15 perc alatt 64%-ra, 30 perc alatt 74%-ra töltöttem, és 55 perc volt a 18-ról 100%-ra töltés. Tehát nem olyan gyors, mint amit a Samsung mondott, sokkal sebesebb, mint a korábbi generáció, és sokkal lassabb, mint amit a Xiaomi, a Honor vagy éppen a Realme tud. És a másik hátránya az 5000 mAh telepnek, hogy hiába van szétoptimalizálva a rendszer, sajnos amikor terheljük, fotózunk, játszunk, akkor hát csökkennek elég gyorsan a százalékok. Én is részt vettem egy ilyen fotózós programon, San Francisco elég szép helyen jártunk, és azért elindultunk 100%-ról, és pár óra után már csak ilyen 60-50%-on volt a telefon, tehát ezért kéne nagyobb telep, hogy jobban bírja az ilyen megpróbáltatásokat. Normál használatnál nyilván az egy napot simán kihúzzuk, a 2 azért ritkán fog összejönni.
Adatkommunikációs szempontból pedig hát nyilván 5G Dual SIM, eSIM, Bluetooth 6.0, Wi-Fi 7, és hát villámgyorsan pozícionáló GPS is van a repertoárban, és ott van még az Ultra Wideband támogatás is, infra viszont nincsen, de szerintem ez keveseknek fog hiányozni. A hívásoknak a minősége fantasztikus, és el is sötétedik szépen a telefonnak a kijelzője, amikor a fülünkhöz emeljük, kihangosítva és bátran lehet használni ezt a készüléket a sztereó hangszórónak köszönhetően. Úgy éreztem, hogy a végszó is megérdemli ezt a gyönyörű hátteret, hogy a Samsung Galaxy S26 Ultra-ra is elmutató ez, az egy jó kérdés, és mindenkinek a saját véleményére, valamint pénztárcájára van bízva, hiszen egy 600 000 forintos telefonról beszélünk, amiért még csak 250 GB-os adattárolót kapunk. Persze március 10-ig duplázza a Samsung a tárhelyet, szóval érdemes iparkodni és előrendelni a mobilt. Az 512-es már 660-ba, az 1 TB-os pedig már 16 GB-nyi RAM-val érkezik, méghozzá 800 000 forintért cserébe. Döbbenetes pénzekről beszélünk. Hogyha valaki a legergonomikusabb kialakítású mobilt keresi villámgyors és megbízható szoftverrel, sajnos magyarul még mindig nem elérhető AI funkciókkal, meg plusz feature-ökkel, akkor az S26 Ultra az egyik legjobb döntés. Ha az üzemidő fontos számára, akkor a OnePlus 15 vagy éppen a Honor Magic 8 Pro körbe neveti ezt a telefont. A kamera kvartett a hátlapon megbízható, kiegyensúlyozott, jól működő rendszer, és ott van az a szuper stabil mód, ami videósoknak jöhet jól, meg az egyéb fejlesztések, de zoom tekintetében azért a később érkező Xiaomi 17 Ultra is többet nyújt ennél, meg vannak még ilyen konkurensek. Aztán ott van a töltés. Azért megint csak a Samsung ebben nagyon elmaradott, ahogy az Apple, egyébként és a Google is, de legalább fejlődtek valamennyit, de egy Realme GT8 Pro is sokkal gyorsabban feltölt, és sokkal nagyobb akkumulátorral is rendelkezik, ráadásul az már 400 000 forint alatt megvásárolható. A Honor Magic 8 Pro is olcsóbb, de a Vivo X300 Pro is, viszont az iPhone 17 Pro Max már nem. Tehát nehéz megítélni, hogy kinek szól ez a telefon. Biztos nem azoknak, akik a tavalyi generációt, vagy az előtti generációt hordják a zsebükben és használják, de azért bőven vannak vetétársai. A Privacy Display lehet olyan ütőkártya, ami egyébként sok felhasználó számára egyedivé és egyedülállóvá teszi ezt a telefont, és csak ez lehet számukra a jó megoldás, de van még benne potenciál is lehetne is tovább fejleszteni. Szóval én azt mondom, hogy egy jó telefon az S26 Ultra, már nem szabad évről évre hatalmas újításokat várni, és ezt nem is kapjuk meg talán egyik gyártó esetén sem, de tiszta sor, hogy a Samsungnak össze kell kapnia magát, mert ez már jövőre nem lesz elég. Na és mit gondoltok? Kérlek, könyörgök, nyomtok egy lájkot, ha tetszett a videó, és mindenképpen írjatok meg a véleményeteket a hozzászólások szekcióban. Kövessetek a különböző közösségi oldalakon is, szép napot, sziasztok!